Látványos és nagyívű pályafejlesztés zajlik a jövő tavaszig a Witt-Manantal Parkban. Első ütemben városunk a Magyar Labdarúgó Szövetség pályaépítő projektjéből elnyert támogatással 150 millió forintból egy műfüves borítású futballpályát valósított meg, melynek üzemben tartója az MTE 1904 lett. Ez egy hivatalos nemzetközi FIFA besorolású negyedik generációs műfüves pálya, ami a legmagasabb követelményeknek felel meg. Azok az egyesületek, így most már mi is, aki műfűves pályával, nagyméretű műfűves pályával rendelkezik, az extrém rossz idő esetén a műfűvön bonyolítja le a felnőtt mérkőzéseit is. A gyerekek meg teljesen természetesen itt fognak játszani. A július 13-a óta tesztelt, világítással is rendelkező műfüves pálya óriási előrelépés a helyi labdarúgás fejlesztésében, mely évszakoktól függetlenül szolgálja majd ki az utánpótlás és a felnőtt csapatok igényeit. Jó időbeosztással az összes utánpótlás csapatnak megfelelő és minőségi munkát lehet végezni, ugyanis azt nem lehet várni, hogy hosszú távon olyan pályákon, amiken régen edzettek a csapatok, minőségi munkát lehessen végezni, haladni kell a kórral. Úgy gondolom, hogy az NB3-ban az már minimális követelmény kell, hogy legyen, hogy nagy műfős pálya legyen egy csapatnak. A külső edzőpályát is átalakította az egyesület. A lelátó elbontása után az eredeti terület helyén 90 fokkal elforgatva két új nagyméretű gyakorlópályát is létrehoztak, melynek telepítési munkálatai átnyúlnak a következő évre. Ezek egy élőfűves vetett pályák, amiket egy évig nem lehet használni, tehát ez a jövő tavaszi szezonban kerülnek majd csak használatra. Emiatt egy kicsit van fennforgás az edzéseken, de részben itt a műfűvön, részben a center pályán oldjuk meg most ezt a problémát. A tervek szerint legalább az egyik élőfűves pályát is világítással szerelik fel, valamint kialakítják az egész edzőkomplexumot körbeölelő labdafogó hálórendszert is.